Az őszi rózsás forradalom után a román polgárság komoly szervezkedésbe kezdett a Román Nemzeti Tanács irányításával. November 4-e. A magyar kormánytól jelentős pénzösszeget kaptak a külön román nemzetőrség céljaira. Budapest. A románoknak is nem csak megengedte a nemzeti tanácsok és nemzetőrségek szervezését, hanem egyenesen serkentette őket erre. Mert a kormány ezeket jól lehet autonómnak, de mégis az állam szerveinek tekintette. E felfogás bizonyítja az a körülmény, hogy a magyar kormány közjövedelmeket fordított ezen nemzetőrségek fenntartására, beleértve a román nemzetőrségeket is. November első hetei. A nemzetőrségek és a nemzeti tanácsok november első heteiben minden jelentősebb helységben létrejöttek. A román tanácsok vezetői és hangadói, az ügyvédek, papok, tanítók, volt tisztek és gazdag parasztok soraiból kerültek ki. A kezdeti időszakban a magyar szervek és a román tanácsok közötti kapcsolat igen barátságos volt. Több helyen közösen alakítottak nemzeti tanácsot. November 5-e. A forradalom kitörése után bekövetkező diplomáciai fordulat eredményeként nyilvánosságra hozták az úgynevezett Lessing üzenetet, mely közölte, hogy az amerikai elnök rokon szenvez a mindenütt lakó románok nemzeti egységének gondolatával. Az Amerikai Egyesült Államok nem fogja elmulasztani, hogy alkalmas időben érvényesítse befolyását az iránt, hogy a román nép hozzájusson jogos politikai és területi igényeihez. Most már minden győztes hatalom támogatásáról biztosította Románia területi követeléseit, ami egyúttal eldöntötte azt, hogy hatalmi úton fogják megvalósítani Erdély egyesítését Romániával. Az új körülmények cselekvésre biztatták az erdélyi román politikusokat. Meg akarták gyorsítani a várható folyamatot, de egyúttal saját pozíciójukat is úgy igyekeztek megszilárdítani, hogy politikai és gazdasági önállóságukat bármilyen új helyzetben megőrizhessék és gyarapíthassák. A soron lévő, bonyolultak ígérkező feladat, a hatalomátvétel előkészítése, a még magyar kézen lévő adminisztratív kulcspozíciók megszerzése. November 13 a román-magyar tárgyalások kezdete Aradon. A kormányküldöttség erdélyi bizottsági tagokkal, Szász és Sváb nemzeti tanácsok delegátusaival november 13-án érkezett Aradra. A román tiltakozás miatt az erdélyi nem román tanácsok képviselői csak határozati jog nélkül vehettek részt a tárgyaláson. Bár Jászai Oszkár számításai szerint az igényelt területen élő mintegy 6.841.000 lakósból csupán körülbelül 2.939.000 volt román nemzetiségű. Ki volt Jászai, aki a tárgyalásokat magyar részről vezette? Jászai Oszkár társadalomtudós, szerkesztő, politikus, 1918. októberében az őszi rózsás forradalom előtt részt vett a Magyar Nemzeti Tanács megalakításában. Majd a Károlyi kormány nemzetiségi ügyekkel megbízott tárca nélküli minisztere lett. E minőségében az elszakadásra készülő nemzetiségi vezetőknek Magyarország keleti Svájcá alakítását, vagyis föderalizálását ajánlotta. A Magyarországot alkotó nemzetiségeknek olyan jogokat kíván biztosítani, amelyben autonóm entitásokat hozhatnak létre. A román burzsóázia nem akart kompromisszumos megoldásokat. Nem akart osztozni, hiszen Erdély birtoklásához illúzióik is fűzték. Mint Maniu később mondotta, szilárd meggyőződésem, hogy a román és magyar nép közül az, amelyik Erdély végleges ura lesz, elnyeri és uralni fogja a Duna torkolatait, ami egyet jelent egy döntő erejű kelet-európai államhatalom birtoklásával. Az aradi tárgyaláson a románok minden javaslatot elutasítottak. Jászai értetlenül megkérdezte, végtére is mit akarnak a románok? Teljes elszakadást, válaszolta Maniu. Tévedés volna azt hinni, hogy a tárgyalások ezzel véget értek. A Román Nemzeti Tanács a rendfenntartó román nemzetőrség részére 10 millió koronát és műszaki támogatást, fegyvert kért, amit a hadügyminiszter részben ki is utalt, bár a fegyverek kiszolgáltatását azután leállították.
Az aradi tárgyalások során megmutatkozott, hogy a Károlyi kormány őszintén kívánta a nemzetiségi kérdés méltányos megoldását. A román politikai elit az európai nyilvánosságnak bizonyítani akarta, hogy a hatalomváltozás már a békeszerződést megelőzően megtörténik, illetve folyamatban van. Ebben az irányban tevékenykedtek a haladó román polgári erők és a jobboldali szociáldemokraták is, és megkezdték Erdélyben a hatalomátvételt. November 20-a. Az aradi Românul a világ népeihez intézett kiáltványa tett hitet az önrendelkezés mellett, kifejtve, hogy a magyar kormány az elnyomó állam brutális erejével száll szembe a román nemzetet méltán megillető törekvésekkel. November 24. A Nemzeti Komité bizalmas körlevélben szólította fel a helyi tanácsosokat, hogy proklamálják a feltétel nélküli csatlakozást a Román Királysághoz, a jelenlegi dinasztia uralkodása alatt. Ez elengedhetetlenül szükséges, és a leghatározottabban megkívántatik. A gyulafehérvári gyűlésig minél több község tegyen nyilatkozatot, mégpedig azonnal és minél több aláírással. A nyilatkozat mintapéldányát is megküldötték, azzal, hogy ezeket több példányban kell elkészíteni, mert a román diplomáciának is szüksége van rá. Így valószínűleg a népszavazás elkerülhető lesz. Összegzi az akció célját a körlevél. A hónap végén. A Budapestre utazó Mániut Jászi megnyugtatta. A magyar kormány nem fogja akadályozni egy nemzeti gyűlés megtartását, sőt, felső utasításra a MÁV külön vonatokat indított a december 1-i gyulafehérvári gyűlésre utazó románok részére. November 24-én az Adevărul közli a baloldal álláspontját. Egyesülni fogunk Romániával, de ennek feltételeket kell szabjunk. Haladjon a korral, és alkossunk egy nagy, szabad és demokratikus országot. A szociáldemokraták az új államot köztársaságnak akarták látni. Erdélynek autonómiát kívántak, és az utóbbi követeléssel több polgári vezető is egyetértett. A budapesti vezetőségi ülésen a Gyulafehérvárra delegált Avramescu és Dobrescu ironikusan kijelentették. Nem ülnek egy asztalhoz a papokkal, ezzel is utalva arra, hogy a hivatalos nagygyűlésre menő 1228 küldöttből kevés, csupán 76 fő képviselte a munkásságot és a kisiparosokat, alig több, mint a temetkezési és dalegyleteket. A jobboldali pártvezetés is úgy ítélte. A Gyulafehérvári Nemzetgyűlés ünnepélyesen ki kell nyilatkoztassa, hogy fenntartja a szabad Erdély autonómiáját addig, ameddig Romániában megváltoznak a jelenleg uralkodó szomorú állapotok. Végül kompromisszum született. A szocialisták elálltak a köztársasági agitációtól, a Nemzeti Párt viszont vállalta a lassított uniót, s nem ellenezte, hogy a szocialisták a nagyüzemek államosításáról elmélkedjenek, hiszen azokból egy sem volt román tulajdonban. Időközben Mániu küldöttek útján kérte a román hadsereg előrenyomulásának átmeneti felfüggesztését. Alkalmasint így kívánta elkerülni azt a szituációt, hogy a határozat szuronyok árnyékában szülessék. November 30-a. A román vezetők és a delegált szociáldemokrata képviselők összeültek az unió elveiben megállapodni, a közhangulat figyelembevételével rögzít olyan demokratikus alapelveket, mint az általános és titkos választójog, a sajtó, gyülekezési és gondolatszabadság teljes elismerése, az agrárreformot és a munkásság politikai jogainak kiterjesztése. A nemzeti kisebbségekről a rezolúció 3. pontja gondoskodik. Teljes nemzeti szabadság az együttlakó népek számára. Minden népnek joga van a maga neveléséhez és kormányzásához. Saját anyanyelvén, saját közigazgatással, saját kebléből választott egyének által. 1918. december 1-én a gyűlés 1228 delegátusa elfogadta az egyesülést. A gyűlésen nem hívták meg a nemzetiségek képviselőit, csak román küldöttek vettek részt.